Johan Kristofferson 8-szoros világbajnok. A törökországi dupla forduló azonban más izgalmakat is tartogatott. Sziasztok! Zalai Réka vagyok, ez a Don't Cut Shakedown podcast, és itt van velem a hazai rallycross pályákról ismert hang, Tóth Gergő is. Szia Gergő! Hello mindenkinek! Kristofferson 8. címe talán nem volt meglepetés, de neked volt valami, amit így kiemelnél, hogy meglepetést okozott a hétvégén? Dur bele, in medias res kezdés! Szerintem menjünk szépen sorban, mert volt meglepetés jócskán, de szerintem kezdjük azzal, hogy bejött az, amit az év elején jósoltunk, nevezetesen az, hogy a szezon során először összevonásra került az Európa-bajnokság és a világbajnokságnak a mezőnye. Ez főleg annak köszönhető, hogy ezúttal tényleg nem tudták megmenteni a Hansen testvéreket. Ugye a Már a Volvo pénze sem volt elég. Igen, nem véletlenül nem nagyon jutott markoló sem a pályára, de ez egy másik történet. Szóval a lényeg az, hogy tényleg nem voltak ott a Hansen testvérek, ők ezt azzal indokolták, hogy már készülnek a 2026-as esztendőre, úgyhogy emiatt mindössze 4 autóra fogyatkozott a mezőny, hiszen Juha Ritkonen sem tudta vállalni a szereplését ezen az utolsó bajnoki futamon, helyette az ő autóját megkapta a 16 esztendős Joni Turpeinen, aki vasárnap minden idők legfiatalabb indulója lett a Rallycross világbajnokságon. Illetve még egy dolog, hogy ugye a hétvégén úgy alakult a program, hogy szombaton befejeződött az Európa-bajnokság, vasárnap pedig minden Európa-bajnoki résztvevő szabad kártyát kapott a világbajnokságra, meg plusz 50 kilót az autóba, hiszen a VB súlyhoz kellett igazítani a technikákat, mert már ugye azon szabályok szerint kellett versenyezni, emiatt volt a kis izgalmak bőven. Igen, az meg tudja tréfálni a versenyzőket. Kicsit még így a Hansenekre. Ugye mondtad, hogy készülnek a jövő évre, ahonnan azt lehet hallani, hogy majd az Extreme Age, nem tudom, mi lesz a hivatalos neve, vagy hogy fogja átvenni a magyar szóhasználat. Arra készülnek nagyon. Ezen kívül, hogy hol indulnak még, mi lesz velük, lehet valamit tudni, vagy sejteni? Hát nevezzük mi extrém hidrogénnek, bármilyen hülyén hangzik. Ugye, eddig ez hangzik a legjobban. Ugye eddig ez az Extreme E elektromos autókkal futott, most viszont hidrogén üzemanyagcellás technikákat fognak használni. Ugye ez az egyetlen olyan bajnokság, ahol egy autót ketten használnak. Picikét a lebonyolítása hasonló, mint egy rallycrossnak. Ha jól tudom, 4 autó van egyszerre a pályán, és ugye az autó cserebere miatt ugye hölgyek ellen, férfiak ellen, és leigazolták Andreas Bakkerudot. Ami elég nagy meglepi, hiszen évekig egymás ellen vívtak, most már Timi Hansen, mint csapatvezető, Bakkerud fog az ő csapatában versenyezni, és Katie Mannings lesz az ő csapattársa. Láttunk már azért ilyet, főleg a rally világban, hogy akik korábban egymás ellen mentek, most főnök-beosztott viszonyban dolgoznak együtt. Hát igen, de ugye ez egy új széria, illetve egy megújult széria. Lesznek benne érdekességek, illetve azok a rallycross versenyzők, akik nem tudnak, vagy nem akarnak menni az Európa-bajnokságon jövőre, ők majd ide fognak valószínűleg átjönni, hiszen mondjuk úgy, hogy az ő tudásukra itt van meg az a fizetőképes kereslet, akik tudják őket foglalkoztatni, és akkor nagyon finoman és diplomatikusan fogalmaztam szerintem. Igen, ez nagyon diplomatikus volt. Még mielőtt a versenyekről beszéljünk még kicsit már a pályához közelebbi dolgokról, Kristofferson autójáról, mert egy nagyon-nagyon izgalmas és egyedi festéssel készült erre a hétvégére, ami egy korábbi autójának a festését idézi, nem egy az egybe lemásolta, csak arra utal, de az az autó, amire utal, az miért is olyan fontos az ő karrierjében? Hát lehet nem ugyanazok az információink vannak, de
az én információim azok, hogy 50 éves a Volkswagen Polo az idei évben, jövőre pedig jönni fog a Volkswagen ID Polo, ezért is lett fehér az autónak a hátulja, és reklámozza már az új modellt, viszont az autó eleje az még az ikonikus Volkswagen Harlequin dizájnt mutatja be, amely a 90-es évek közepén volt egy ilyen limitált szériás modellje a Volkswagennek. Ha valaki nincs azzal képben, hogy ez pontosan mit takar, ha jól tudom, 6 féle színben volt talán ez a jármű, és az alapszínt a C-oszlop, illetve a küszöb határozta meg. Volt zöld, piros, kék, sárga, lehet csak 4 volt? Nem tudom. Nekem csak ez a 4 szín rémlik. Lehet akkor 4 volt, és az elemeket össze-vissza cserélgették. Más színű volt az ajtó, a sárvédő, a motorháztető, és akkor ezeket különböző permutációkban mixelték össze, és Christopherson autója is ezt a dizájnt viselte, úgyhogy ezért is volt sokkal színesebb, mint amit megszoktunk. Igen, a sötétkék, és még sötétkéken kívül most egyéb színek is megjelentek rajta. És még egy gondolat ezzel kapcsolatban, hogy tök érdekes, hogy bereklámozták az elektromos Volkswagen Pólót, ami nyilván az utcai közlekedésben fontos, de jövőre meg a Rallycross világbajnokság, Európa-bajnoksággá alakul, és csak benzines autók fognak venni, hogy ez szerintem annyira vicces és gyönyörű, és egy ilyen... Erre csak a Rallycross képes. Igen, de még talán a TCR, meg annó a VTCC-nél voltak ilyen hasonló anomáliák, de ez annyira szép, hogy a közúti autógyártás lobbyjával mennyire nincs összhangban szerencsére az autósport időnként, az szerintem nagyon szép. És úgymond mondhatjuk azt, hogy egy külföldi tag azt mondta az egyik Rallycross csoportban, hogy back to vintage car, én meg inkább azt mondtam, hogy back to the future, ugye vissza a jövőbe, hiszen a benzines lesz a jövő, nem pedig az elektromos. Igen, már a hibridről is letettek az olyan szériákban is, ahol az volt, meg hát nyilván a Toyota is kezdi ezt csökkenteni, ami mindig is a hibridnek az előfutára volt. Igen. Igen, na de most már térjünk rá tényleg, hogy mi történt a pályán, mert volt ott is bőven esemény. Az előfutamok során Grönholm és Litvinovic csatája volt az első, ami ilyen tényleg komolyabb összecsapás volt a két kategória között. Én viszont itt sem, szombaton sem éreztem azt, hogy olyan nagyon nagy különbség lenne a két kategória között, hogy mondjuk az Euro RX 1-es autók ki tudnák használni azt, hogy ők sokkal könnyebbek voltak ugye szombaton, vagy az, hogy mondjuk azok az elektromos autók annyival jobban rajtolnának. Inkább azt éreztem, hogy a világbajnoki versenyzőknek a rutinja adja meg a különbséget az eredményekben a versenyzők között. Hát szombaton ugye az első kvalifikációs futamokon mondjuk azt, hogy a körülmények voltak a főszereplők, ennek is köszönhető volt az, hogy Limatainen a könnyű benzines autóval elhozta az első kvalit, nem kicsit, mert konkrétan több mint 4 másodperccel volt gyorsabb, mint Niklas Grönholm. És, az rengeteg. Az rengeteg, igen. Hát ugye a pályának itt az utolsó harmada az, ami a földes borítású volt, és a korábbi locsolásnak köszönhetően rettentő csúszós volt, ahol nyilván az a 110 kilónyi előny, ami volt a benzineseknek az Európa-bajnokságon, az nagyon jól meglátszódott. Nyilván itt még a gumikban is meg lehettek a különbségek, de gyönyörű volt azt látni, hogy Limatainen hozott egy abszolút első időt, és Kárai Tomi is hozott egy abszolút harmadik időt, mindössze néhány tizedre Niklas Grönholmtól, de Tomi kapott egy 5 másodperces büntetést, mert meglökte Juri Belevskit. Ez a lökés pedig Belevski futamába került, és hát aki harcol az Európa-bajnoki címért, azt hát időnként mondjuk úgy, hogy szeretik segíteni a felügyelők, és
Kísértetiesen hasonló volt az eset ahhoz, amit pont Belevszky csinált Trepák Andor ellen Nyirádon az elődöntőben, ám akkor érdekes módon Belevszkyt semmiféle szankció nem érte, Tomit pedig ezért a lökés erőnyszerzésért 5 másodpercre büntették. És egyébként ugye főleg Finnországban láthattunk még hasonló érdekes szankciókat, de bármiféle számomra, vagy részemről tárgyalt konspiráció és egyezés a valósággal, az csupán a véletlen műve. Teljesen a véletlen műve. De ha jól tudom, akkor Kárai Tominak ez a büntetés nem változtatott az abszolút eredményén. Így van, jól tudod, ugye az Európa-bajnoki értékelésben így is a második időt futotta, és még így is gyorsabb volt 8 tizeddel, mint Damian Litvinovic, úgyhogy Tomi nagyon jól kezdte, és az ő stílusának szombaton nagyon feküdt a pálya, hiszen most itt nézem az eredménylistát, a második kvaliban is az EB értékelésben a 4. helyen végzett, és a 3. kvalifikációs futamsorozatot pedig megnyerte az EB indulói közül, és mindössze 2 másodpercre volt az idők alapján Niklas Grönholmtól, aki mindhárom kvalifikációs futamon a leggyorsabb volt a VB-sek közül. Úgyhogy ő így a VB döntőt az egyes rajtkockából várta. És erről majd beszélünk igen. Kicsit később. Még Belevszkyhez akartam annyit, hogy ugye ő Turpeinennel is elég komolyan csatázott, és ott össze is értek, aztán egy gumibálát így kilöktek az út közepére, ami azért szerintem valahol mázli faktor, hogy adnak nem ment neki senki. Abba nem lehetett volna úgymond belekötni? Abba a csatába? Igazából én pont azt figyeltem, hogy bármilyen megmozdulása volt Belevszkynek, illetve bármikor felkerült a pályára, mindenkivel volt kontaktja. Talán Mendy Augusttal nem, meg Nils Follanddal, mert Folland a csapattársa, Mendy August meg nem diktált olyan tempót, hogy kontaktba keveredjen Belevszkyvel, de egyébként mindenkivel volt szinte festékcseréje, és az, hogy egy bajnok aspiráns nyilván utolsó futam miatt a stresszfaktor az egekben volt, de... Nyilván mindenkinél. Igen, de az, hogy ő a szezon során is Svédország utántól kezdve mondjuk azt, hogy nem túl konzisztensen versenyzett. És jó néhány hiba benne volt a futamaiban, és sokszor a lehető legrosszabb döntéseket hozta. Ez volt látható a Turpeinen féle szituációban is, meg hát még jó néhány esetben. Ami még nekem ilyen kiemelendő eset az előfutamok során, az Kristoffersonnak meg Veibinek az összeérése, ami azért nagyon veszélyes is lehetett volna, mert ott pont úgy akadtak össze, ami azért a rallycrossban nem jellemző, hogy kerék a keréken, és ez feldobja az autót a levegőbe. De szerencsére azért Veibi a 4 keréken landolt, többé-kevésbé, és nem is esett rá senkire. Hát ugye ebben a pályában ez sajnos benne van, ha visszaemlékszünk, tavaly már ugye beszélgettünk erről, Patrick O'Donovan és Clara Anderson csinálta rajt után egy komolyabb balesetet, de ha már itt tartunk, ugye Kristoffersonék egész nap egymásra találtak így csapattársaként, mert rögtön az első kvaliban Veibi hibázott, óriási meglepetésre, beforgott, Kristofferson pedig nem tudta elkerülni, és Litvinovic ezt a lehetőséget köszönte meg, ezért is tudott jobb futamot produkálni, mint a 2 VB sztár. Úgyhogy már ott elkezdődtek az izgalmak a VB-seknél, és azt ugye mondjuk el, hogy ha már VB, hogy Veibi nagyon hajtott azért, hogy meglegyen a második helye, Niklas Grönholm pedig azért hajtott, hogy nyilván megőrizze a második helyet, de minél nagyobb ponthátrányt tudjon leküzdeni Kristoffersonnal szemben. A kis létszám pedig ebben nem igazán segítette egyikőjüket sem. Igen, az egyikünknek se jött ki jól. Ott a Veibis balesetnél az első előfutamban én is így felemeltem a szemöldököm, hogy
És Azért ilyet nem szoktunk látni. egyébként az mennyire drámaivá tette ott a felvételt, ahogy ki volt rakva a kamera a belső ívre, és ahogy hozzáért a kamera a korláthoz, azonnal vörösre váltott a kép, az szerintem még egy plusz ilyen dráma is, mozis hatást adott az egésznek. Úgyhogy az ilyen plusz extra show elem volt. Igen, az már ilyen hollywoodi feelinget kölcsönzött az egésznek. Folytassuk az elődöntőkkel, vagyis hát az Európa-bajnokság elődöntőjével, ahol hát Belevszki, ugye mondtad, hogy kivette a részét a festékcseréből itt a rajtja, az kifejezetten ilyen pingpongozósra sikerült, hogy mindkét oldalról többször neki koccant a mellette lévő autóknak. Aztán később hibázott, majd a kerekét is elhagyta, és itt nagyon úgy tűnt, hogy ez a bajnoki cím, ez kútba esett. Én nem értem egyébként, hogy mi történt vele, teljesen szétesett, de hogy szerintem soha ennyire összeszedetlen nem volt még Juri Belevszki. És Mire rástresszelt volna egy bajnoki címre? nem tudom, ez egy nagyon jó kérdés, ezt tőle kéne megkérdezni, de mondom, tehát idén többször is látszódott, hogyha beleteszik egy olyan szituációba, ahol nyomásra lehet őt késztetni, akkor többször is rossz döntést hoz. És az elődöntőnél is pont ez történt, hogy már ott rögtön a rajt utáni helyezkedés az rosszul sikerült neki, elkezdett visszaesni, és még utána hibázott is, és teljesen önállóan eltalálta ugye ott a visszafordítónál, ami a Joker körrel párhuzamos, a belső éven a gumibálát, és kitépte a lengőkart, a komplett első futóművet, és onnantól kezdve pedig hát várhatta azt, hogy majd mi történik, és tördelhette a kezeit a depóban. Igen, onnantól kezdve úgymond az istenekre, meg a többi versenyzőre volt bízva. De akkor beszéljünk kicsit Kárai Tomiról még megint, mert az elődöntőben nagyon-nagyon jól ment, sőt a nemzetközi kommentátorok konkrétan ódákat zengtek róla. Én arra lennék kíváncsi, hogy ti mit mondtatok a stúdióban róla. Mi is ódákat zengtünk róla, illetve főleg én. Ha valaki nem tudná, szerencsére megint volt lehetőségem a Sport TV-nek dolgozni, mint szakkommentátor, és a szombati napon voltam bent a stúdióban Petúr András mellett, és főleg én figyeltem ugye a Lifetimingon is az eredményeket, és Kárai Tomi tényleg szenzációsan jól ment, folyamatosan 1 perc környéki, 1 percen belüli köröket tudott futni, és tényleg annyira jó volt látni azt, hogy hát hogy így szokták mutogatni a Hansen testvérek, amikor így nagyon finoman kezeli az autót, és pont így csinálta Tomi is. Nem csúszott feleslegesen keresztbe, nagyon pontosan, precízen ment, és tényleg nagyon meggyőző fölénnyel nyerte a saját elődöntőjét, ami hát 6,5 másodperc volt Litvinovic előtt, ami azért igencsak sok, még úgy is, hogy egy 1 perc körüli pályáról beszélgetünk. Úgyhogy borzasztó jó volt azt látni, hogy az első sorba tudta magát kvalifikálni Tomi. És úgy állt oda a döntőhöz, hogy sokkal jobb volt a futamideje is, és hogyha tényleg úgy indul el a rajtból a döntőben, akkor nem lesz itt probléma, és meg lehet a győzelem is akár. Az pedig mennyire szép lett volna így. Koncseg mellett idén 2 EB futam győztes. Igen. Én ezért izgultam, meg ezért drukkoltam, és ezért nem akartam elszólni magam. Igen, az nagyon szép lett volna, szerintem nagyon sokan vagyunk így, hogy ebben reménykedtünk, de akkor beszéljünk kicsit még az Euro RX döntőről. Ugye ott valószínűleg, legalábbis ahonnan én láttam, Kárainak az esélye a győzelemre ott ment el, hogy a Joker után Folland nagyon-nagyon hosszan feltartotta őt. Te mit gondolsz? Ez lehetett a kulcsa annak, hogy nem lett meg végül a győzelem, vagy más? A feltartás az még nem lett volna akkora probléma, ellenben az, hogy nagyon az utolsó pillanatban vágott ki Tomi elől Nils Folland, az viszont igen, és emiatt Tomi hibázott, és olyan sokat ment keresztben,
annál az ominózus kanyarnál, amit egyébként előtte végig folyamatosan gyönyörűen vett, hogy az nagyon sok időbe került, és ezzel párhuzamosan pedig Litvinovic nagyon jó ütemben tudott menni a forgalomban is, illetve a jokerezés után. Úgyhogy ez abszolút Damian Litvinovic malmára hajtotta a vizet, de így is hát lőjük le a poént, második lett Kárai Tomi, és még Limatainennel is összetalálkozott, aki a Tomival történt harc után a harmadik lett, és ezzel csúszott le Limatainen nemhogy az Európa-bajnoki címről, hanem még a dobogó második fokáról is, hiszen azzal, hogy Litvinovic meg tudta nyerni a döntőt, éppen bejött a Limatainen elé a bajnokságban, hiszen pont egyenlőségük lett, de Litvinovicnak lett futamgyőzelme, és annak köszönhetően ő végzett a bajnokság második helyén. Úgyhogy kijelenthető az, hogy Litvinovic és Tomi volt Belevszkinek a legnagyobb pontszerző, vagy Limatainentől pontrabló? Nézőpont kérdése. Attól függ, hogy az ember mennyire szimpatizál a finn versenyzőkkel. Igen. És hát szerintem nagyon sokáig veregette Belevszki Litvinovicnak is, meg Kárai Tominak is a vállát, mert ezt konkrétan tényleg ők hozták össze neki, mert alapvetően Limatainen kezében volt ez a döntő. Igen, nagyon-nagyon jól ment, és tényleg azzal, hogy Belevszki meg az elődöntőt így elrontotta, minden úgy tűnt, hogy ebből nem lesz így bajnoki cím. Egyébként, bocsánat, még egy gondolat ezzel kapcsolatban, hogy kicsit ez ahhoz hasonlított, mint amikor 98-ban a Tommy Mäkinen lett a világbajnok a ralliban, csak ugye akkor Sainz nem tudta befejezni a versenyt, de hogy nagyjából hasonló dráma volt Belevszki részéről is, hogy ő már itt köszöni szépen, ennyi volt, állíthatjuk az autót holnapra, és akkor ehhez képest meg Litvinovic, meg Tomi is meg tudta viccelni Limatainent. Ráadásul ahogy visszajött Limatainen a Jokerről, ott végig ajtó az ajtón támaszkodott, jött a jobb kanyar, ott még Tomi kint tartotta, a következő kanyarnál már ő volt belül, Limatainen kikeveredett, még a féktávon megpróbált a következő kanyarnál elfordulni, Limatainen de túlcsúszott, Tomi ott visszavágott neki, tényleg óriási volt az amit ők ketten produkáltak. Hát az gyönyörű volt. És szerencsére nem is ütötték ki egymás alól az autót, úgyhogy már csak ezért is jó volt azt látni. És hát látva egy ilyen futamot, ilyenkor belegondol az ember, hogy mi lett volna, hogyha Tomi mondjuk idén teljes szezont tud futni, hiszen Nyirádon is bekerült a döntőbe, meg ugye itt Törökországban felállhatott a dobogóra, és abszolút látszott az, hogy bárkivel fel tudja venni a küzdelmet. Meg hát ugye Franciaországban is láttuk, hogy ott is gyakorlatilag nagyon a legjobbakkal teljesen partiban tud lenni, és főleg, hogyha még picit csúszós, nyálkás a pálya, akkor az ő stílusának ez nagyon sokat tud a konyhára hozni. Itt hoztad amúgy ezt a rallis párhuzamot. Szerintem abban is megvolt a hasonlóság, hogy utána hajkurászni kellett az aktuális bajnokot, mert ő már csomagolt és készült holnapra, ment haza, stb. Mert hát Belevszkit utána ott elcsípni egy interjúra, már mondta, hogy elindult a pályáról, úgy kellett visszacibálni majd, hogy nem, hogy akkor gyorsan egy interjút, mégiscsak te lettél a bajnok. Ebben is így hasonló volt. Igen, és egyébként picit ez mutatja meg a sportnak a szépségét is, a kifürkészhetetlenségét is, hogy az utolsó pillanatig nem lehet lefutni egy Európa-bajnoki címet sem, és ez, hogy most úgymond egy éra lezárult, mert innentől kezdve majd az EB lesz a csúcs, ez most így külön megadott egy ilyen extra fűszert az egésznek. Igen, beszéljünk egy kicsit a döntőről, a világbajnokság döntőjéről is, mert ugye ott a 4 autóval nem volt elődöntő, ahol Grönholm megint idén már sokatszorra összecsapott Kristoffersonnal, és végül nem tudta maga mögött tartani, így Kristofferson nyert, de még nem volt bajnok,
ez az izgalom, ez megmaradt vasárnapra. Viszont én azt láttam így végignézve az évet, hogy Grönholm idén nagyon-nagyon jól ment, és ő volt az egyetlen, akinek úgy volt esélye felvenni a versenyt Christophersonnal, mert más így teljesen labdába se tudott rúgni. Grönholmnak meg sokszor nagyon-nagyon jó esélyei voltak, tényleg úgy látszott, hogy ő az, aki a legkisebb lemaradásban van, talán így lehet jól fogalmazni Christophersonhoz képest. Jól látod, jól mondod. Én is így gondolom, hogy Grönholm az egyetlen, aki stabilan fel tudja venni a kesztyűt Christopherson ellen. Itt tényleg, hát nyilván Finnországban sikerült ugye sok pontot hullajtania, meg Nyírádon ezen a két helyszínen vesztett rengeteget, de hát tényleg óriási tehetség, látszik, hogy bármikor képes a futamgyőzelemre, viszont mocskosul frusztráló érzés lehet az, hogy hiába hoz ki mindig 100%-ot az autóból, de hát basszus, van egy Johan Christopherson, aki egy paraszthajszállal, de valahogy mindig úgy tudja összerakni a versenyzését, hogy pont beférjen elé, és a döntőben is egyébként ugyanez volt. Grönholm feltett mindent egy lapra, felrakta az új gumikat, Christopherson kopottakkal állt rajthoz, ha jól tudom, Weibynek egy ilyen furcsa mix volt, és Clara Anderson is kopottakkal állt rajthoz, úgyhogy emiatt is volt érdekes a döntő, és ne felejtsük el, hogy Weiby meg Clara Andersonnal vívott nagyokat, és az is, ahogy Weiby visszajött többször, beszúrta az autót mindenhová, az is szenzációs volt, aztán a felügyelők ezt meg úgy gondolták, hogy nem olyan szép, kapott egy büntetést Ole Christian Weiby, és így Clara Anderson felállhatott a dobogóra végén. Kicsit később a ceremónia után, de felállhatott a dobogóra. Igen. Amúgy meglepően izgalmas volt ez a döntő, ahhoz képest, hogy csak 4 autó volt benne, de 2 olyan párharc alakult ki ugye a 2 versenyző páros között, hogy élmény volt nézni tényleg. Azt azért tegyük hozzá, hogy a pálya is nagyon jól kiszolgálja azt, hogy lehessen rajta csatázni, mert hát szerintem egy minimum 6-8 előzési pont van rajta, úgyhogy már csak ez is megadja azt, hogy mindenképpen jó versenyeket láthassunk. Igen, meg nagyon, nagyon széles is ez a pálya, nagyon-nagyon sok helyen, kevés a keskeny rész, ez biztos, hogy segít abban, hogy meg lehet találni azokat az éveket, ahol hát ugye Grand Prix pályáról van szó, ha esetleg nem mondtam volna, ugye a 2-es és a 6-os kanyar közti szakaszt használták a Grand Prix pályáról, és azon belül volt még kialakítva a földes rész, és ugye a Grand Prix pálya az eleve 18-20 méter széles, meg ugye ott még a Jokeres részen is nagyon... Hát az a bukótérből van kialakítva. Hát, konkrétan igen, és utána beviszik őket a csiki-csukis részre, sok-sok visszafordítóval tarkítva, ami egy ilyen nagyon furcsa ritmust ad a pályának. De akkor szerintem igen. Még egy gondolat. Olvastam érdekes kommenteket, meg véleményeket, és hát a VB mezőnyből tegyük hozzá, hogy ez a pálya Clara Andersonnak nem feküdt a legjobban. Illetve mondjuk, ahogy az ő stílusához a legkevésbé illeszkedett. És olvastam ilyen véleményeket, nyilván magyar felhasználótól, hogy hát beáraszták Clara Andersont, ennyire képes, és ez a... Hagyjuk már, tehát hogy ember, miről beszélsz? Egy az, hogy szerintem egy rohadt jó versenyzőről van szó, Clara Anderson személyében, ha csak a női autóversenyzőknek a 95%-a így tudna menni, az egy szenzációs teljesítmény lenne, nem lenne ennyire kétes a megítélése a női versenyzőknek, ez az egyik. A másik, hogy szerintem Réka, te se nagyon tudsz olyan példát mondani, hogy Clara Anderson összetört volna valakit, kizárták volna, széttöri a másikat, vagy bármiféle hasonló. Nem rémlik.
És most az, hogy egy pálya nem fekszik neki, hát most Istenem, tehát hogy előfordul az ilyen. Anyukám se szokta mindig ugyanolyan jóra megcsinálni a töltött káposztát, hosszú Katinkának sem sikerült mindig ugyanúgy leúszni a maga távját. Szerintem egy sportolóknál tökre benne van az, hogy egyik helyszín jobban megy, másik meg kevésbé. Tehát egy pálya alapján kijelenteni, amikor mondjuk a benzinesek elcsípik, hogy na ennyit ér Clara Anderson, az szerintem óriási butaságról tesz tanúbizonyságot. Bocsánat, ez így bennem volt, ezt muszáj volt kiadni, mert tényleg nem szeretem azt, amikor az emberek nem látják objektíven a sportteljesítményt, és nem kezdik el figyelni sok szempontból azt, hogy kinek mi az erőssége, gyengesége, kinek mi fekszik, és rögtön így fotelből, zsigerből, és mindenféle tapasztalat nélkül osztja meg az okosságait. Abszolút egyet tudok érteni, és úgy egyáltalán bármilyen sportolót egy versenye, egy eredménye alapján megítélni, az teljesen nonsens. Akkor nem ment neki jól, ott nem ment neki jól, aznap nem érezte jól magát, nem olyan volt az autó, nem olyan volt, bármi lehetett. És hölgyesben... De bármilyen más sportágat is mondhatunk. Hölgyesben például tavaly második helyet szerzett. Tehát, hogy, és ott volt mögötte a mezőnyben 2 Hansen, egy Grönholm, egy Weiby, előtte csak egy benzines autóval Christopherson. Szerintem tőle nem ciki kikapni. Én tökre elégedett lennék, hogyha egy 8-szoros világbajnok mögött tudnék autózni néhány hellyel, meg egy mezőnyben. Úgyhogy ja. Igen, Christopherson mögött másodiknak lenni mondjuk ki dicsőség. Igen, az nagyon jó tud lenni. Na bocsánat, ez jöhet a vasárnap? Nyomta a lelkemet, de kieresztettem a szelepet. Köszönöm szépen. Mehetünk tovább. Akkor jöhet a vasárnap. Maradjunk kicsit ennél az elektromos benzines összehasonlításnál. Én nagyon vártam volna, hogy itt már egyenlő tömeggel, vagy hát kiegyensúlyozott tömeggel, hogy megkapták a benzinesek is ezt a plusz súlyt, hogy indulhassanak a VB-n, majd az elektromosok előnye az mekkora lesz a rajtnál, ahogy azt a szezonban láttuk eddig is, és ez nem következett be, és így néztem, hogy hát akkor itt most mi történt, mert se Christopherson, se Weiby, se Grönholm, se Anderson, egyikőjüknél se láttam azt, hogy a benzinesek ellenében úgy hirtelen meg tudnak lépni a rajtnál, ami főleg a szezon elején lévő pályákon azért nagyon-nagyon látszott. Igen. Ennek lehetett valami oka, vagy csak így adta ki a csillagok? Itt volt a legrövidebb az egyenes. Szerintem. Én legalábbis ebben látom az okát, mert ha megnézzük az összes többi pályát, akár Lusadát, akár Kimiringet, akár Nyirádot, akár Höljest, mindenhol sokkal hosszabb a rajtegyenes, ahol volt idejük arra, hogy ki tudjanak lőni, és ezen a pályán meg sokkal, de sokkal rövidebb az egész, tehát nem is tudom, egy ilyen 100 méter után kanyarodtak el körülbelül, tehát nagyon-nagyon picike táv van ahhoz, hogy elkezdjenek helyezkedni, és ez nem elég az elektromosoknak arra, hogy el tudjanak úgy rugaszkodni, meg szerintem még az is közrejátszhat, hogy ugye itt nem a Grand Prix pályáról rajtoltak el, hanem egy külön részről van kialakítva egy zsákos rész, ahonnan el kell jönniük, és adnak az aszfaltnak nem olyan a minősége, ott pedig nem jön ki az a különbség, ami az elektromosok szerint előny. Hát nem csak szerintük, hanem az tényleg előny, hogy ők azonnal megkapják azt a nyomatékot. Nem beszéltünk eleget Grönholmról. Egész hétvégén én nagyon élveztem nézni, ahogy ő versenyzik, mert nagyon-nagyon izgalmas, de mindig nagyon tiszta csatákat vívott. Ugye Christophersonnal már említettük, vasárnap Kárai Tomival találtak egymásra, viszont Belevszkijjel összeakadtak. Mert Belevszki hibázott volna? Hát, nem akarom mindig lehúzni róla a vizes lepedőt. Szerintem ez ilyen 50-50 volt. Nem véletlenül nem történt szankció utána, ha jól emlékszem. Úgyhogy na mindegy, ez melyik
Akkor ott Grönholm is hibázott valamennyit. Ez rallycross, ez benne van. Tehát itt, amikor... Létező fogalom a versenybaleset. Igen, de mondom, tehát egyikük sem akart engedni. Ha jól rémlik a szituáció, akkor Grönholm volt belül talán, most így fejből nincs meg a megmozdulás, Belevski pedig kívül. Szerintem ebben ennyi volt. De mondom, tehát, hogy valószínű Turpeinennel ezt meg tudták volna oldani, Limatainennel meg tudták volna oldani, mármint Grönholm. Tehát az, hogy benne volt Belevski, az garantálta azt, hogy ebből lesz valami komolyabb recsenés. Valami pitty-putty. Amúgy ezt még izgalmas volt így nézni, meg megfigyelni, hogy a világbajnokság miatt ugye Anderson egész hétvégén, de talán ez főleg vasárnap jött ki, hogy próbálta segíteni Grönholmot, hogy minél kevesebb pontot veszítsen Kristoffersonnal szemben, minél kisebb legyen a hátránya a bajnoki tabellán a végelszámolásnál. Igen, de ugye Kristofferson pedig Weibit segítette minden módon ahhoz, hogy meglegyen legalább a második hely, hiszen gyakorlatilag, ha Kristofferson körbeért, a vasárnapnak már csak ennyi volt a tétje, ha körbeér, lehoz 2 futamot, akkor köszöni szépen. Még egy asztalos is el tudta volna mutogatni, hogy hány világbajnoki címe van. Már lassan egyre nehezebb lesz. Igen, erre szoktuk mondani, hogy az még gombócból is sok, neki pedig simán, hát nem mondjuk úgy, hogy innentől kezd. Amúgy is legendája most már ennek a sportnak, egy élő legendája, de ezzel, hogy egy időre ő lett az utolsó világbajnok, ezzel meg pláne beírta magát örökre az autósport történelem könyvekbe. Hát meg ezzel, hogy 8-szoros világbajnok, úgy unblock az egyetemes autósportnak egy olyan legendája lett, hogy most megnézzük, hogy kinek van összehasonlítható mennyiségű világbajnoki címe. Hát több egyedüllőbbnek van. Ozsiének még 8 címe van, ki tudja, mit hoz még az év, és ennyi. Igen. És mindenki másnak kevesebb. Egyébként én nagyon sokszor fényeztem már Johan Kristoffersont, de akkor most megint adok egy újabb okot, hogy miért fényezem mindig, és szerintem egyébként miért is ő a valaha volt egyik legnagyobb versenyző. Mindjárt megkeresem itt az eredmény listáját. Egy pillanat. Na, erre kíváncsi vagyok, mert tényleg azért nagyon sok ódát hallhattunk már tőled Kristoffersonról így az adásokra visszagondolva, de nekem ott dőlt el, vagy ott vettem észre, ez ilyen hülyén hangzik, de az volt ilyen nagyon, nagyon döntő érv, amikor tavaly láttam Nyirádon versenyezni először, és majdnem olyan kört ment a Jokeren, mint a többiek a normál körön. Na, közben én meg is vagyok. Szóval, csak ami Instagramra ki van írva Johan Kristoffersonnál, 8-szoros rallycross világbajnok, 2-szeres Extreme bajnok, 2-szeres Gymkhana Grid bajnok, 2-szeres svéd túraautó-bajnok, 3-szoros Porsche Carrera Kupa bajnok a skandinávoknál egyébként. Emellett a Rally X... Enged ennyi karaktert az Instagram? Nem. A Rally X Nordic sorozatot, nem tudom, azt is megnyerte már, vagy 3-szor. Idén megnyerte a svéd rallycross bajnokságot. Annak idején nyert ő V8 Superstar Series-t még 2013-ban, ha jól emlékszem. Még akkor ugye Mihály Norbi ellen ment is a Hungaroringen, és már akkor olyan emberek ellen nyert, mint Tomás Enge, Vitantonio Liuzzi, Nicola Larini, szóval ő már akkor elkezdte letenni a névjegyét, és látszódott, hogy ebből a csávóból lesz még valami, és ugye a legrosszabb eredménye az utóbbi 10 évből a túraautó világkupa 4. hely 2019-ből,
De, Szégyen és gyalázat. Hogy nem de volt képes dobogóra kerülni? akkora szégyenbe maradt a csávó, hogy a Nordschleife nyert futamot, meg, meg, meg a szezonzáró Maláj futamon, amikor Mihály Norbi ugye ment a bajnoki címért, akkor a 18. helyről tudta megnyerni az utolsó futamot, meg konkrétan 2,5 kor alatt a 18. helyről jött fel harmadiknak. Egyébként fönt van az onboard felvétel még a YouTube-on, ha jól emlékszem, azt mindenképp érdemes megnézi. Szóval én ezért gondolom azt, hogy Johan Kristoffersson minimum a modern érának a legjobb autóversenyzője, mert gyorsasági szakákban, ilyen terep-cross verseny, ugye az Extreme elben, rallycrossban, ahol folyamatosan változnak a körülmények. Egyébként svéd rallikon is tök jól szokott szerepelni, VRC2-es autóval. Tehát egy olyan univerzális sportolóról van szó, aki egyébként 19 évesen kezdett el autóversenyezni, 2007-ben, hogy ez nagyon-nagyon ritka. És mondhatja azt bárki, hogy ja, Kristofferssonnak szurkolsz, neked unalmas életed van. Nem. Tehát, hogy az a fajta zsenialitás, amit ő képvisel, az ezekre a szintekre juttatja el, és én azért is mondom ezt, hogy hiába nem a világ első számú autósportjában van jelen, és szerzi ott a bajnoki címeket, de ez az eredménylista, ami alig fér ki egy A4-es papírra, ez mindenképp arra a szintre emeli, hogy szerintem ő a valaha volt egyik legnagyobb autóversenyző. Köszönjük szépen, Johan Kristoffersson külön kiadást hallhatták. Igen, erről majd külön egy ilyen sortot, ami 4,5 perc, nem tudjuk, hogy hova töltjük fel, de valahol majd lesz. Majd egyszer valahol lesz. Na de utána jöttek az elődöntők a világbajnokságon, ahol hát szerintem senki nem fog meglepődni, ha azt mondom, hogy a két KMS autó dominált megint. És hát utána viszont, ami izgalmas, hogy Turpainen az egyik elődöntőben második lett. Akit ugye, ha jól emlékszem, ő egy volt a Tini Ninja teknőcök közül, akiket mondtál ott a finn meg a svéd verseny környékén. Jó, akkor most nyitunk egy újabb 4,5 perces ömlengés blokkot. Joni Turpainen... Jó, stopper indul. Joni Turpainen 16 esztendős és 10 hónapos. 16 esztendős és 10 hónaposan én körülbelül azért küzdöttem, hogy a gimiben tanárok ne szívassanak szét magyar órán. Joni Turpainen pedig szuperkár kategóriás autót vezet, és már Svédországban be tudott mutatkozni dobogón, ha jól emlékszem, ugye hölgyesben. Úgy rémlik, igen. És most pedig 16 évesen és 10 hónaposan világbajnoki futamon szerepelt, egy olyan Hyundai-jal, amellyel nem versenyzett korábban, hiszen Juha Ritkonen autóját kapta meg erre a hétvégére, és az látszódott még szombaton, hogy keresi a tempót, meg ismerkedik még az autóval, hogy hogyan viselkedik, és mit lehet a forgalomban autózni a nagyok ellen, de hát basszus, 16 évesen teljesen egyenrangú ellenfele volt még az elődöntőben is, mert egy jó darabig mögötte ment Kristoffersson, igaz, akkor még a jokeres különbség miatt, de hiába lihegett utána a nyakán Johan Kristoffersson, egyáltalán nem volt megilletődve Turpainen. És borzasztóan jó azt látni, hogy ilyen fiatalon tényleg ott tud lenni rögtön az élmezőnyben, egyáltalán nincs megilletődve, és egyébként szisztematikusan építették fel az ő pályafutását is a Set Promotion-nél, illetve egész Finnországban, mert ugye ő a Set Promotion-nél versenyzett a korábbi futamokon, és tényleg crosskárból, a csővázas RX2-es autóból eljutott oda idén 16 évesen, hogy a legnagyobbakkal tud menni, és teljesen együtt van, és szerintem jövőre számolni kell vele. Bármelyik bajnokságban, vagy Rally X-ben, vagy Rallycross Európa bajnokságon, de én nagyon szeretném őt látni minél jobb autóban, mert ritka tehetség ő is.
És nagyon-nagyon higgadt. Mondtad is, hogy nem illetődött meg akkor sem, amikor Christopherson esett a nyakára, de így nem rémlik, hogy bármelyik versenyen láttunk volna tőle olyat, ahol így elvitte az ifjonti hív és bevállalt olyan előzéseket, vagy olyan manővereket, amit sokan kezdőként, vagy a karrierjük elején bevállalnak, mert nagyon meg akarják mutatni, ő nem kockáztatott fölöslegesen. Bizony, bizony, és tényleg nem dobálta be az autót, tehát hogy hiába hívom Tini Ninjának, de azért Tini Ninja, mert fiatal és rettentő ügyes. Kopátlanul fiatal. Nem pedig azért, mert egyébként kamikáze módon közlekedik. Úgyhogy ja, meg kell jegyezni Turpainen nevét mindenképp. Ha visszatér a Rallycross világbajnokság, akkor Christopherson féltheti a rekordjait. Hát egyébként szezon elején Christopherson azt mondta, hogy szeretné lőböt elcsípni, hát még arra várni kell egy kicsit. Jelen hírek alapján 2028-tól lehet újra világbajnokság, de majd ezt az adás végén elmondjuk még, hogy most akkor mi van, hogy van. Folytassuk Follanddal, aki így évelején nagyon nem volt sehol, aztán így apránként jött, hogy jó, próbálkozik, megy, nem csak körbeír a pályán, hanem már úgy tempót is mutat, és itt most nem csak, hogy az elődöntőbe bejutott, hanem utána a döntőben is ott tudott lenni, igaz, ott már nem szerepelt annyira jól. Nagyon örülök neki is egyébként. Ugye amikor itt Nyírádon van verseny, akkor ha lehet, akkor mindig megpróbálok vele szóba elegyedni, hiszen annak idején ő az első versenyeinek az egyikét pont a Kakucsringen teljesítette még, 2021-ben, ha jól emlékszem, még ugye az első kerekes Audival, és ugye múltkor is mondtam, hogy nem lesz ő idén tényező, viszont nagyon okosan építi fel a versenyzéseit, és nem megy bele felesleges kakaskodásba, nem töri az autót, hanem szépen megpróbál mindig épségben bejönni, és igazából megvan az eredménye, mert az EB futamon is szombaton bejutott a döntőbe, és vasárnap is a VB futamon, igaz, ahhoz kellett a mák, de ott is be tudott jutni, és második benzines autóként ott volt a legjobbak között. Igen, azért egy Turpainen mellett ott lenni benzines autóval, az megint csak egy olyan jól mutató eredmény. De mi történt a magyar versenyzőkkel az elődöntőben? Szerintem, hát ugye már második nap én itthonról figyeltem az eseményeket, az ugye, ahogy említettem korábban, jött a plusz 50 kiló. Azért az a plusz 50 kiló, az nagyon meg tudja változtatni az autónak a mozgását, és Kárai Tomi szemmel láthatóan küzdött ezzel, hogy meglegyenek a megfelelő beállítások, és nagyon furcsán mozgott az Audi. Majd fogok velük még beszélni az idei évben, valószínűleg ez lesz az oka. Nem tudom, hogy pontosan mi volt, de nagyon furcsán. Többször ment váratlanul keresztbe az autó, illetve még ugye a pálya murvás szakaszán is változtattak a második versenynapra, oly módon, hogy sokkal simább, és a kemény réteget felhozták, ami belocsolva meg megint csak elkezdett szépen csúszni, úgyhogy nem volt egyszerű körbe találni rajta. Ez a kettő együtt bőven elég ahhoz, hogy az ember úgy idegennek érezze az autót, vagy ugye a helyzetet, amiben van, úgy igen, megborítsa ugye az egyensúlyt. Mózerék meg ugye ők azért óvatosabban szoktak közlekedni, meg ők eleve mondjuk úgy, hogy hobbistább felfogással állnak az egész rallycrosshoz. Ők feszültséglevezetésként kedvtelésből mennek, nem veszik olyan véresen komolyan, mint mondjuk Kárai Tomi, és emiatt nyilván, hogyha valaki nem olyan
felfogással versenyzik, akkor nem lesz akkor a fejlődési ív, de egyébként ők is szépen tisztességesen helytálltak, és abszolút ott voltak a középmezőny környékén. Nyilván ott több Nem kell szerencse szégyenkezni is, az eredmények miatt. több szerencse is juthatott volna bizonyos szituációkban, de nem volt az, hogy cikiben maradtak, mert azért voltak náluk lassabb versenyzők. Engem, ami mondjuk meglepett, René Münichnek a szereplése, hogy mennyire nem volt köze az egész rendezvényhez. Tehát olyan szinten messze volt a többiektől, hogy ahhoz képest, amit mondjuk Franciaországban is láttunk tőle, vagy ahogy mondjuk Nyirádon is odapiszkált egy-egy kvalifikációs futamban az élmezőnybe, az ahhoz képest sehol nem volt. Pedig ugye Finnországra megkapta az új Pipó motort a Seat Ibiza, és folyamatosan fejlesztik és állítgatják a kocsit. Úgyhogy nem tudom. Nála mindig egyébként rapszódikus a forma, de ez a hétvége most pont a hullámvasútnak az alsóbbik pontja volt. Igen, az látszódott, hogy egyik All-Link autó sem esélyes úgy arra, hogy komolyan eredményt érjenek el. Úgy egész versenyen látszott, hogy nem feltétlenül ezen a pályán mozognak otthonosan. Így van. Na de akkor döntő, mert volt olyan is, ahol Christopherson megint kinyitott egy ajtót Vejbinek, talán kisebb volt az ajtó, mint tavaly, mert tavaly szerintem még adás. Az a tavalyi ajtó, az Székelykapu, Bécsi kapu, akármi, igen, arról pont beszéltünk. Na de idén mekkora volt az ajtó? Nem tudom, Smart, vagy milyen ajtó volt, vagy a Volkswagen Polo-nak a bal hátsó ajtaja. Hát ugye megint célba kísérte Vejbit, hogy a konstruktőr is, meg hogy Vejbinek ugye legyen esélye arra a második helyre. Igen, egyébként jól megkergette. Tényleg az biztos, hogy ugye Christopherson már ekkor simán megvolt a világbajnoki címmel, és Vejbinek mindenképp kellett a győzelem ahhoz, hogy ugye meglegyen a második hely, és hogy Grönholm ne legyen legalább a negyedik. Úgyhogy ezért is ment a küzdelem, de hát Clara Anderson meg nem tette meg neki azt a szívességet, hogy megelőzze Niklas Grönholmot. Szóval már csak ezért... Micsoda meglepetés. Igen. Úgyhogy igazából borítékolható volt, hogy ezt le fogják hozni 1-2-ben Christophersonék, és hogyha lehet, akkor Vejbi minél több pontot szerezzen. De azért szerencsére adtak egy kis showműsort, és tényleg Christopherson azért ráakasztotta azt a félméteres kötelet Vejbi autójára, és nem eresztette el, hanem szépen feszesen tartotta a két autó. Akkor ahhoz képest, hogy az eredmény igaziból borítékolható volt a döntőben, mégis izgalmas volt nézni. Izgalmas volt nézni. Egyébként azt is érdemes megemlíteni, hogy Grönholmnak viszont nem volt meg úgy a tempója. A leintés utáni interjúban egyébként panaszkodott is az autóra, hogy nem úgy mozgott, és talán azt hiszem fék problémákra hivatkozott, de ebben nem vagyok 100%-ig biztos. Mert... Hogy szombatról vasárnapra neki is valami úgy változott, vagy változtattak az autón, ami aztán nem lett jó. Igen, nem működött jól mondjuk úgy, hogy a prototípus autója, a Hyundai köntösbe bújtatott elektromos autó, úgyhogy ő tényleg, hát amúgy sem feltétlenül egy mosolygós típus sokszor, de azért a leintés után kifejezetten nem volt az. Hiába nyerte a kvalikat, de az kevés volt. Az kevés volt. Na de beszéljünk egy kicsit arról, hogy mit csináltak az Euro RX3-ban, mert hát ők is versenyeztek. Igaz, elég pici mezőnnyel. 8-an voltak, azt hiszem? Nem, mindössze 6-an. Akkor 6-an. És... Ja, igen, pont nem fértek el egy előfutamban.
Igen, viszont azért, hát mondjuk úgy, hogy itt így is tettek róla, hogy legyen izgalom, főleg a Sousa testvérek. Igen, hát az első Hát, előfutamban ők azt a kettős piruettet, azt ha begyakorolták volna, se lehetett volna így. e, Hát nem lettem volna ott egyik Sousa szülős helyében sem, hogy akkor tegyél igazságot a két gyerek között. hát ők ebédszünetben valószínűleg az asztalnak a két végén ültek, vagy nem tudom, hogy hogyan telt náluk, vagy az egyik őjük a kamionba nevett, a másik meg kívül. Én bármikor látom Rogerio Sousát, ugye ő megy a Ford Fiestával, mindig egy picikét összeszorul a gyomrom, mert tudom, hogy lesz valamiféle kontakt, de ez, amit a saját testvérével csinált, hát ilyet még szimulátorban se csinálnak sokan. Tehát, hogy ugye, Pedig ott azért csinálnak gonosz dolgokat hogy az emberek. már szerintem bejárta mindenféle platformon az a felvétel az internetet, hogy Rogerio Sousa kitorpedózta a Jokerről visszajövő André Sousát, de hogy nem kicsit. Tehát ott olyan szinten szélesen fordult a Rogerio Sousa, mint hogyha egy teljesen másik pályán lett volna, és én a közvetítés alatt azt a szituációt említettem, amikor 2019-ben Abu Dhabiban Bakkerud az Audival jött vissza a Jokerről, és kibombázta a Timi Hansent, mert hogy azt hitte, hogy már leintés van, és emiatt keresztezte a Jokerről visszajövet a normál haladon normál íven haladó Timi Hansen útját, és így kiütötte. És ez valami hasonló volt itt is, csak hogy itt Itt mondhatjuk, még csak nem is lehetett tévedésre fogni. hát itt mondhatjuk azt, hogy Rogerio Sousa cserébe nem túl ügyes. és, és akkor szerintem finoman fogalmaztam, idén neki már volt jó néhány olyan versenye, hogy útban voltak a kategóriatársak, de most a testvére volt útban. De azért rajtuk kívül voltak még más versenyzők is ebben a kategóriában. Ugye Ribeiro azért az előfutamokon elég jól szerepelt és simán nyert, meg hát Kovács Sámuelről se feledkezzünk el, aki meg kvázi mindig ott volt Ribeiro mögött. Fú, de jó rajta volt a Q1-ben. Igen, Ribeiro mögött. A Q1-ben akkor átrajtolt Sami, hogy idén még nem, az volt az első alkalom, hogy le tudta rajtolni az Audikat. Az Audik azok, mindig elmondom, de most is érdemes, hogy a Forland Racing által épített Audiknak valami fertelem, hogy milyen rajtkészségük van, és az első 5 méteren ugranak akkorát, hogy már ott egy fél autónyi előnyük van, és azt cipelik mindig tovább. De most Kovács Sámuel a Q1-ben gyönyörűen lerajtolta őket, és ezt nagyon jó volt látni. És már ezzel megalapozta a hangulatot, és igazából, ha végigmegyünk szépen a kvalikon, akkor az elmondható, hogy egészen a harmadik kvaliig Sami hozta stabilan a második helyeket, a negyedik kvaliban viszont volt egy kisebb kontakt, amiből nem jött ki túl jól, és akkor a negyedik helyen zárt. És akkor picit szerintem ugorhatunk előre, igazából a második kvali után már Ribeirónak is megvolt az Európa-bajnoki címe. Igen, ahhoz nem nagyon volt úgy kérdés. Mert megvolt hozzá a pontelőnye, és azt az ő esetében is érdemes elmondani, hogy talán amit tavaly elvett tőle az élet, ugye Nils Follanddal küzdött a bajnoki címért, azt most idén hatványozottan visszakapta, és itt az utolsó futamnál nem nagyon volt már kérdés az, hogy ez az Európa-bajnoki cím úgymond simán meg lesz. Igen, még így annyit emelnék ki az Euro RX3-hoz, hogy Gurklisnak meg Saminak volt egy előfutamban egy nagyon-nagyon szép csatája, ami megint csak az volt, hogy na, ezért nézzük ezt a sportot, hogy egymás mellett végig szépen senki nem bombázta ki a másikat.
Korrektek Gyönyörű voltak, igen, volt. vigyáztak is egymásra, és Gurglis tényleg egy nagyon jó ellenfél bárki számára, mert ő nem fog feleslegesen belemozdítani az autóba, és felesleges oldalmozgást csinálni. Úgyhogy tényleg tök jó volt látni Gurglisnak is a teljesítményét is, aki megnyert 2 kvalifikációs futamot, 2-ben pedig a harmadik lett. Nyilván voltak benne pontatlanságok, úgyhogy ezért is esett vissza néha. Megforgás közeli állapotok, meg ívről lecsúszások, de az látható volt egyébként, hogy sokszor ez nem is feltétlenül az ő vezetés technikai hibája, hanem ezek az Audik annyival keményebb futóművel rendelkeznek, mint például Saminak a Skodája, hogy Ribeiróval is többször előfordult ilyen váratlan helyzet, illetve Gelencszel is, hogy teljesen váratlan szituációkban csúszott meg alattuk az autó, és akkor úgy kellett összeszedniük valahogy, hogy ne törjék össze nagyon magukat. Ott kellett gépészkedni. De hát Gurglisnak, ha jól emlékszem, ez az első szezonja ilyen nemzetközi szinten a rallycrossban, úgyhogy ha így folytatja még, mert ugye most ezt a versenyt meg is nyerte, én kíváncsi leszek, hogy ő is hova tud majd eljutni. Nyilván nem egy olyan üstökös, vagy ilyen berobbanós karrierkezdet ez, mint Turpainené mondjuk, így a nemzetközi szinten. Azért nyilván más a gazdasági környezet Litvániában, mint Finnországban, meg hogy szokták mondani? Talán Varga Cigány Zoltán könyvében olvastam, hogy a finneknél még a postás is olyan tempóban megy, hogy simán nyerne egy magyar bajnokságot, és akkor nem beszélünk azokról, akik tényleg a versenyzéssel foglalkoznak. Azért a litvánoknál nincs olyan, hogy mint az 1000 tó földjé, hogy minden tóból ki lehet halászni egy komoly tehetséget, de egyébként Gurglisról érdemes tudni, hogy ő 2023-ban a lett litván bajnokság együtt fut, azt nagyon simán nyerte, illetve ő hát ott a Northern European Zone, ugye a NEZ, ami nálunk itt a Central European Zone, az magába foglalja a Litvániát, Lettországot, Észtországot, meg még talán egy országot, de ezt a 3 biztosan, és azt a bajnokságot is, ha jól tudom, megnyerte 2023-ban. Tavaly nem tudom, hogy bajnok lett-e, de jól tették, hogy meglépték a váltást, és átültek a Folland Audiba, Szabó Krisztián egykori autójába, és Szabó Krisztián segedelmével idén 2 Európa-bajnoki futamot is tudott nyerni Gurglis. Ami azért szép teljesítmény. 16 évesen ő is, mert neki is egyébként még csak mopedautóra van jogosítványa, utcai autóra nincsen. Ezt Tapolcán mesélte egyébként, hogy hát igen, még jogsi az nincsen, majd jövőre talán. Legyen úgy, majd jövőre. Na de, van-e még valami, amit a pályán történtekről kell megbeszélnünk? Hogy Sami egyébként alapvetően jól ment, nagyon jó volt a tempója, és erőből vívott a dobogóért. Az elődöntőben picit pehjes volt, azt mondjuk nem is értettem, hogy 6 autóra miért csináltak 2 elődöntőt. Elődöntőben elfértek volna a pályán egyszerre is. Igen. Nincs több kérdésem. Hogy ez számomra egy picikét furcsa volt. És Gurglisszal ment egy elődöntőből, ott szépet vívtak egymással, de végül a második helyen végzett Sami, és a döntőben pedig pár kanyarig tartott a szereplése, mert Nicolas Gelencs megpróbált őt megelőzni, és elfogyott a hely, kiütötte a jobb első futóművét Saminak, aki így a következő kanyarnál feladni kényszerült a versenyt, és hát a döntő az eleve úgy kezdődött, hogy Ribeiro nem tudott felállni fék problémák miatt, úgyhogy 5 autó rajtolt el, és ez fogyott le mindössze 3 autóra, úgyhogy még André Souza is fel tudott állni a dobogóra Gelencs és Gurglis mellé. Akkor azért az is egy nagyon eseménydús döntő volt. Eseménydús döntő, és én barátnőmmel, ahogy néztem itthon a döntőt, így picit az jutott eszembe,
hogy ez a döntő, ami volt, ez szerintem összegzi azt, hogy milyen is volt ez az idei RX3-as szezon, mert teljesen kaotikus volt, sok-sok kontakttal, festékcserével, kiszámíthatatlan eredménnyel és egy túlélő versenyé vált az egész, és ugye már az, hogy az utolsó futamra kijutottál, az már behatárolta azt, hogy mi lesz az Európa-bajnokságnak a vége. Igen, az így a bajnokság sorsát is meghatározta. De hát akkor Saminak nem zárult jól az idei nemzetközi rallycross szezon ezzel az eredménnyel. Egy pozitívabb befejezéssel gondolom ő is pozitívabban várná a következő évben így a nemzetközi szezon részét a dolognak. Azért, ha azt nézzük, hogy tavaly, ha jól emlékszem, 7. lett, idén 4. helyen végzett a bajnokságban, az mindenképp... A fejlődés akkor látszik, igen. Az mindenképp egy előrelépés, ugye hazai pályán Nyirádon dobogón végzett, Portugáliában is dobogón végzett, most is megvolt az esélye, hogy a dobogóra állhasson. Nem tudom, jövőre milyen mezőny lesz, az még egy óriási talány lesz, de nagyon kíváncsi leszek. Úgyhogy végül is kijelenthető, ha már elmondtuk, hogy melyik kategóriában hogy végeztek a bajnokságban, akkor mondjuk el, hogy Ribeiro lett a bajnok az RX3-ban, Gurklis és Nikolá Gelájsz előtt, és magyar szempontból meg ami fontos, hogy Kovács Sámuel lett végül a 4., és Körmeci Balázs még úgy is a 7. helyen végzett, hogy az utolsó futamra már ugye nem utazott el, és csak azért végzett végül a 7. helyen, mert igazából Szózáék az utolsó futamon szereztek annyi pontot, hogy bejöjjenek elé, tehát hogy Körmöci is stabilan top 5-nek minősült 2025-ben. Igen, ez az eredményeken látszik. Na de akkor, ha a pályán már ezen kívül tényleg nem történt semmi, akkor beszéljünk kicsit azokról, összegezzük kicsit azokat a elejtett félmondatokat így az adásban, hogy mi lesz veled rallycross? Jó a kérdés. Mire lehet számítani így a jövőben? Jó a kérdés. Ami most a héten jött ki friss hír, hogy jövőre nem lesz világbajnokság, csak Európa-bajnokság. A csakot azt én nagyon nagy idézőjelbe tenném, és nem lesz elektromos autó, hanem csak benzines autó lesz. De ezzel, hogy csak benzines autók lesznek, szerintem az Európa-bajnokság nagyon durván fel fog duzzadni, és én számítok jó néhány olyan versenyzőre, akik jövőre azért össze fogják szedni magukat. Ha jól tudom, akkor a terv az egy 6 futamos Európa-bajnokság, és 2028-ig, tehát hogy 26-ban és 27-ben világkupa fordulóval zárulna a szezon valahol Európán kívül. De mivel a török versenynek még 2 évig van... Hogy nem pont? Igen, pont 2 évig van még pályalicensze, ezért valószínűnek tartom, hogy az egyik lehetséges Európán kívüli helyszín az Törökország lehet. Hiszen ugye a Boszporuszon túl van, 60 kilométerrel, úgyhogy ez már Ázsiának tekinthető, és innentől kezdve arra már lehet azt mondani, hogy Európán kívüli a verseny, de ilyenkor felmerül a kérdés, hogy akkor hogy lehetett EB futam szezonzáró, hát úgy, ahogy Törökország az UEFA-nak a tagja. Meg Izrael, meg Azerbajdzsán, meg néhány sorolni. Ország így lehetne sorolni a sportdiplomáciai dolgokat, de ebben most nem menjünk bele. Szóval ez a terv, még ezt a döntést is megváltoztathatják egyébként, ha jól tudom, novemberben vagy decemberben lesz a Motorsport Világtanácsnak egy ülése ezzel kapcsolatban, de nagyjából erre lehet számítani, hogy jövőre 6 futamos Európa-bajnokság, csak benzines autókkal, remélhetőleg magyar helyszínnel, és remélhetőleg egy francia helyszínnel, ugye, ha már ezt így múltkor megénekeltük. Igen, reménykedünk mindkettőben. A franciák részéről biztosan megvan a törekvés, és én úgy tudom,
hogy hazai részről is megvan a törekvés arra vonatkozóan, és szerintem egyébként nem árulunk el nagy titkot azzal kapcsolatban sem, hogy Hölgyes is, mint állandó kultikus helyszín, ott lehet a naptárban, úgyhogy érdemes lesz figyelni a híreket, mert itt a télen fel fog pesdülni az élet, és nagyon furcsa döntésekre lehet számítani. Van olyan jelenleg világbajnoki versenyző, akiről úgy gondolod, hogy ott lesz az Európa-bajnokság mezőnyében? Ez tényleg így a te személyes megérzéseid? Várj, most vagy vannak információid is? A Kimi Ring előtti világbajnoki mezőnyre gondolsz, vagy a Kimi Ring utáni világbajnoki mezőnyre gondolsz? A Kimi Ring előttire. Hát ha Kimi Ring előttire, akkor én tudok olyan VB résztvevőről, aki dolgozik azon, hogy jövőre ugye teljes EB-t tudjon futni. Szerintem nem árulunk el nagy titkot, hogy egy korábbi Európa-bajnokról van szó. Igen. Te is beszélgettél vele? Én ritkán erre tippeltem volna így elsőre, de... Én egy nagyon kedves Edward Scissorhands. Jó, az egy ilyen nagyon belsős poén, de... Majd egyszer elmeséljük, talán a évvégi szilveszteri adásban. Ja, igen. Addigra már talán elévül, és akkor már lehet róla mesélni. Addigra elmeséljük, de igen. Rajta kívül akkor esetleg? Vagy olyan, akiről, ha nem is tudod, hogy törekszik rá, de úgy gondolod, hogy ott lehet. Ilyen megérzésből. Szerintem Ritkonen mehet. Ezt megérzésből merem mondani, hiszen ő már ugye 2 éve a PGRX-nek a tagja, és nem hiszem, hogy ott nagyon nagy balhénak kellett ahhoz lennie, hogy ugye most ne vállalja be ezt a finn, vagy a törökországi futamot, és a PGRX-nek elég stabil háttere van. Úgyhogy szerintem tőlük láthatunk 1 vagy 2 autót biztosan a jövő évben. Limatainen szerintem biztosan vérszemet fog kapni a részükről, és ugye azon kívül még nekik van 2 Hyundai. Én nagyon remélem, hogy valami ügyeskezű versenyzőt be tudnak ültetni. Tárgyalási alapként, meg konspirációként lehet következtetni, hogy ugye Clara Anderson is ment náluk lojákban, illetve Andreas Bakkerud is, szóval ők is dobhatnak mentőövet. Ugye a Set Promotionnél van egy Ford Fiesta, amellyel ment ugye Turpeinen még Svédországban, szóval az is képlékeny dolog lehet. Én egyébként számítanék arra, hogy Ulrik Linnemannék is összerakják a költségvetést, hiszen ő szeret nagyon nemzetközi porondon menni, de náluk mindig képlékeny az, hogy éppen mit enged a keret. Magyarok részéről is számítok. Trepák Andor, ugye most, hogy bajnok már, ő szeretne nemzetközi terepre menni, ahhoz, hogy tovább tudjon fejlődni, Koncseget és Kárait ismerve. Biztosan, Mózerék is. Tehát, hogy én egy 15-20 autóra számítok alsó hangon. A franciák részéről David Jané, aki megnyerte már a bajnokságot, és 2023 után visszahódította a bajnoki címet, szóval ő is már megnyert mindent a franciáknál. Úgyhogy hát azért itt záporozhatnak majd a nevek, és ugye franciák is terveznek majd hazai pályán futamot, úgyhogy itt jó kis névsor állhat össze, és izgalmas lesz pont ezért figyelni. Amit viszont biztosra lehet venni, hogy a CLDLR team abban a formában, ahogy az idén láthattuk őket, meg tavaly az feloszlik, mennek a búcsú posztok. Clara Andersontól is, Tommy Holmantól is, aki a promóautót vezette, illetve Niklas Grönholm is mondta, hogy hát ha versenyzik, akkor lehet, hogy valahol máshol. Majd meglátjuk. Én egyébként arra is számítok, hogy a Hansenék is valamit kitalálnak, és te jobban rálátsz itt a rallis és gyártói vonalra, szóval
Stellantis csoport, Lancia, Hansen, Rally 2-es autó 2028-tól a Rallycrossban. Hát... Hogy ízlik? Hogy te... Ez így gyanús. Ez így nagyon látsz gyanús. rá esélyt? Ugye a Most Rally 2-es Lancia, az ugye tudjuk, hogy lesz. Igen. Az már jövőre lesz. Akkor ugye itt vannak ezek a törekvések az FIA részéről, hogy átjárást biztosítani a rally és a rallycross között technikai szinten. És azért igen, ha Hansen lennék, akkor egy ilyen márkával megjelenni a rallycross pályákon, bizony. Az úgy jó érzés lenne. És egyébként meg ahogy bejelentették, hogy benzinesre vált az Európa-bajnokság, és hogy Európa-bajnok,ság, azonnal posztolta Timi Hansen, hogy ez egy nagyon jó döntés. Mondjuk, ők hát mondjuk úgy, hogy ami éppen aktuális, ők azt fogják mondani, hogy az a jó döntés. Legalábbis az utóbbi években ugye náluk mindig ezt láttuk. Az elektromosra is ők húztak egy komoly all-int, és kiárulták az összes benzines autójukat. Úgyhogy, tehát hogy azért lógathatjuk Billybe a kezünket, de azért gondolkodjunk józanul is, de szerintem ők biztosan készülnek majd valamire, hiszen Kevin is szeretne versenyezni majd valamivel. Igen, ha nem is jövőre, akkor lehet, hogy később már ezzel a megemlített Lancia dologgal. Illetve még egy dolog, hogy ne felejtsük el, hogy konkurenciaként ott lesz a Rally X nevezetű sorozat, és nagy kérdés, hogy ők mit fognak virítani, mert ők általában szeretnek előre dolgozni, már egy hónapja véget ért a bajnokságuk, szóval én arra számítok, hogy november környékén már ők is a jövő évi terveket elkezdik szellőztetni, és a lejárt homológ autókkal, meg azok a versenyzők, akik nem rendelkeznek komolyabb költségvetéssel, azt ők el fogják szipkázni, és nagyon jó naptárat szoktak összerakni, rettentő jó helyszínekkel, szóval az még belekutyulhat a dolgokba. Na, akkor lesznek még itt izgalmak az úgymond holt szezonban is. De ez nekünk jó hír, mert lesz miről beszélgetnünk. Igen, úgyhogy lehet, hogy még szilveszteri adás előtt érkezünk rallycrossos összefoglalóval. Addig is köszönöm szépen, hogy itt voltál. Hallgatóknak, nézőknek köszi, hogy meghallgattatok, megnéztetek minket. Kövessétek Gergő oldalait, a Görgő RX-et a különböző közösségi média felületeken, úgy, ahogy a Don't Cut oldalait is, ott vagyunk Facebookon, Instagramon és TikTokon is, illetve ha a teljes adásokra vagytok kíváncsiak, akkor a YouTube-on és a Spotify-on is megtaláltok minket. Köszi még egyszer, sziasztok! Hello, hello!